Tehát valaki vállalkozást indít, akkor ugye általában mi szokott szükséges lenni egy vállalkozáshoz? Szakértelem, nem? Hogy legyen szakértelme azon a területen amiben vállalkozni akar, oké? Nem is ezen buknak el az emberek. Tudjátok min buknak el? Mégis miért van az hogy a vállalkozások gyakorlatilag több mint 80%-a az első 3 évben tönkre megy? Azért és azon buknak el mert elakadnak és nem kapnak segítséget. Mert ha kapnának segítséget a gatyájukat odafizetnék a segítségért, érted? Tehát sok esetben egy órás segítség mondjuk úgy kezdődik hogy 20 000 forint, érted? Tehát 20 000 forint és egy óra alatt mit lehet segíteni? Semmit, gyakorlatilag semmit, érted? Tehát azt mondja hogy mondjuk kap 10 óra segítséget 200 000 forintért, érted? És akkor még nem beszéltem drága díjakról. Tehát a segítségnyújtás, a vállalkozói segítségnyújtás területén olyan árak is vannak, olyan óradíjak is vannak hogy óránként 1 milla, csak hogy tisztában legyünk ezzel, tehát 1 millió forint. Szóval azért buknak el a vállalkozások, nem azért mert hiányzik a szakértelem, hanem azért mert elakadnak és nem tudnak tovább lépni és tönkre mennek és abba kell hagyniuk. Ugyanez az emberi fejlődés, nem azon akad el az emberi fejlődés hogy nincsenek képzések a világban. Most ez másodlagos hogy mennyibe kerülnek, nem ezen buknak el, hanem azon hogy utána amikor elakadnak a saját fejlődésükben nem tudnak kihez fordulni. Hát most gondold végig, mit tudom én, mondjuk ne azt nézzük mint mikor olyan képzésen vesz részt az ember ahol van egy előadó és ott ül mondjuk 2000 ember, 2000, hanem nézzük azt mikor valaki mondjuk olyan képzést csinál hogy mondjuk ott ül 15 ember, oké? Tehát az azt jelenti hogy sokkal kisebb a létszám. Miért mondom a létszámot? Hát 2000 embernek az egy ember hogy fog segíteni? Esély sincs rá. Tehát reálisabbnak tűnhet hogyha abból a 15-ből valaki elakad akkor majd segít neki az aki megcsinálta azt a tanfolyamot. Na de mennyiért fog neki segíteni? Ingyen? Gondolod? És mi van ha neki éppen egy tanfolyamot kell tartani akkor mikor az segítségre szorul? Akkor ki fog neki segíteni? Jó kérdés, nem? Tehát én kialakítottam egy rendszert, egy olyan rendszert ahol azok a személyek akik egy ideje már itt vannak és szerveztek tanulókat, nem keveset, közvetlenül és közvetve, tehát a közvetve azt jelenti hogy segített abban hogy más is tudjon szervezni a csoportjába, és ezáltal sok emberrel kellett kommunikálnia és sok embernek hát sok olyan története lehetett ahol elakadt
az illető és segítségre szorult, és az azt jelenti, hogy kialakítottam egy olyan rendszert ahol nem csak én tudok segíteni azoknak akik elakadnak az életükben, a fejlődésükben, és mindegy milyen fejlődésről van szó, az ő fejlődéséről legyen szó, elakadnak az életükben, akkor tudnak segíteni rajtam kívül mások is. Mi úgy hívjuk őket hogy vezetők, és a vezetők azok tudnak tanácsot adni. Mennyi pénzért? Képzeljétek el, díjmentesen. Oké? Tehát ha valaki azt mondja hogy miért nem tartjuk ingyen a képzéseket, akkor a tanácsadás, amikor itt valaki tanuló, az ingyenes. Oké? De ha valaki nem tanul rendszeresen, akkor úgyis elfelejti azt amit tanult. Nem hiszed? Miért te nem jártál semmilyen iskolába, hogy nem hiszed? És ott mindenre emlékeztél? Tehát mikor mondjuk vizsgázni kellett, mondjuk érettségit le kellett tenni, nem kellett semmit se készülnöd az érettségére? Ha más nem puskával, ha nem akartál tanulni, nem kellett? Hát akkor neked mindent tudni kellett volna így séróból, mert te semmit nem felejtesz el, olyan zseni vagy. Csak én még ilyen emberrel nem találkoztam amit semmit nem felejt el. Oké? Lehet hogy van ilyen zseni a bolygón hogy soha nem felejt el semmit, de én még olyan emberrel nem találkoztam. Szóval az ember feledékeny, elfelejt dolgokat egy idő után, ha nem használ valamit elfelejti, nem? Ha nem csinálja rendszeresen, nem gyakorolja rendszeresen, elfelejti. Megtanul az ember mondjuk egy szakmát, utána nem végzi a szakmát, simán elfelejti. Bármi legyen az. Az ember egy ilyen lény. Ezért ugye itt biztosítva van a rendszeresség, hogy folyamatosan tudjon valaki tanulni, és ha esetleg egy régi anyagában tanultakat elfelejteni, akkor vissza tudja keresni, vagy rá tud kérdezni a vezetőjétől, hogy hát már nem emlékszem és nem találom ezzel kapcsolatos információkat, segítenél nekem? Oké?